Áldás békesség, nagyon szeretettel köszöntök mindenkit. Örülök, hogy itt vannak a szakiskolában és a diákok, nagyon örülök nektek. Énekeljük testvérek a lapon található éneket, az Ó érthetetlen kegyelem. Érthetetlen kegyelem. Ez egy olyan ének, amit az énekességben nincs benne, de azért választottuk ki, mert ez egy lelki ének, és nagyon gazdag üzenete és lelki tartalma van. Tulajdonképpen az éneket azt tudjuk, hogy azért éneklünk, mert egyrészt imádság, másrészt pedig az énekeken keresztül Isten ráhangolja a szívünket az igére. Ráhangolódunk az ige hallgatásra. Úgyhogy hát ilyen imádságot szívvel énekeljük, és készüljünk az ige hirdetésre. Tehát a Ó érthetetlen kegyelem. Yeah.
második éneket is. Krisztus testének tagja vagy már. Maradva csendesedjünk el és imádkozzunk. Magasztalunk és imádunk Téged, kegyelmes Istenünk, hogy egy békés nappal ajándékoztál meg bennünket, és ebben a csendben szeretnénk rád figyelni, szeretnénk meghallani a Te üzenetedet, és erőt kérni tőled, hogy akaratod előtt kellő tisztelettel és gyermeki alázattal meg tudjunk hajolni. Urunk, az életünk minden nyomorúsága abból adódik, hogy mi nem akarunk veled egyetérteni, nem tudunk dolgaidból elfogadni olyan dolgokat, amikor önmagunkkal szembe kell menni, amikor le kell tenni az énünket, és mi szeretnénk irányítani téged, és nem azt kérjük tőled, hogy mit akarsz, hogy cselekedjem, Uram. Adj nekünk ehhez alázatot ma este, és hadd tudjuk elhinni, Uram, hogy Te vagy az egyetlen, aki jót gondoltál, és jót készítettél nekünk. Adj alázatot, és megüresített szívet, életet, hogy a Te áldásaidnak helye legyen a mi életünkben. Küld el hozzánk áldott lelkedet, hogy tegye világossá számunkra az igét, annak üzenetét, és hadd tudjunk belesimulni a Te biztonságot adó kezeidbe. Amen. Isten igéjét az apostolok cselekedeteiről írott könyv 27. részének a 18. versétől olvasom. Mikor pedig a szélvésztől nagyon hányattatánk, másnap a hajó terhét kihányák.
és harmadnap tulajdon kezeinkkel hánytuk ki a hajó felszerelését. Mikor pedig több napon át sem csillagok nem látszottak, és nem kis vihar szorongatott bennünket, továbbra minden reménységünk elvétetett az életben maradásunk felől. Mikor pedig hosszas volt már az étlenség, akkor Pál felállván ő közöttük mondta: jó lehet, szükséges lett volna, ó férfiak, hogy engedelmeskedve nékem nem indultunk volna el Krétából, és elkerültük volna ezt a bajt és kárt. Mindazáltal mostanra nézve is intelek benneteket, hogy jó reménységben legyetek, mert egy lélek sem vészel közületek, hanem csak a hajó. Mert ez éjjel mellém állt egy angyala az Istennek, akié vagyok, akinek szolgálok is, ezt mondván: ne félj, Pál, a császár elé kell neked állanod, és imé az Isten ajándékba adta néked mindazokat, akik te veled hajóznak. Annak okáért jó reménységben legyetek, férfiak, mert hiszek az Istennek, hogy úgy lesz, amint nékem megmondatott. Egy szigetre kell pedig nékünk kivetődnünk. Tegnap este arról szólt Isten igéje, hogy Jézus bejelenti az ő kereszt halálát, és elmondja a tanítványoknak, hogy neki szenvedni kell, meg kell öletni, és harmadnapon fel kell támadni. A Jézus életében volt ez a bizonyos kell. Neki meg volt szabva az életútja. Az Atya megmondta a tennivalót, és ő tökéletesen alárendelte az életét az ő mennyei Atyának. És amikor a földön őt többször sürgették volna, ő mindig fölfelé nézett az Atya órájára, és azt cselekedte, amivel őt az ő Atya megbízta. És amikor bejelentette az ő szenvedését, kereszthalálát, akkor meghirdeti ennek a bűnös világnak, hogy ha valaki ő utána akar jönni, tagadja meg magát, vegye fel az ő keresztjét és kövesse őt. Mert ahonnan ő jött, oda-vissza csak vele lehet menni. Mi kiestünk az Isten szeretetéből, mert ott hagytuk az Istent az Édenbe. Jézus pedig eljött, azt olvastam tegnap a zsidókhoz írt levélből, hogy ajtónyitóul jött ebbe a világba. Mert nagypénteken, amikor megfeszítetett az Úr, akkor ketté hasadt a kárpit. Kinyitotta az ajtót, van visszamenet az Atyai házhoz. Vissza lehet menni a megtérő embernek. Ez az Isten szeretete. Az Isten szeretete a keresztről beszél. És az Isten az ő szeretetét a kereszten mutatta be. És azzal fejeztem be a tegnapi szolgálatot, hogy mi van azokkal, akik követték Jézust. Ez a Jelenések 7-ben van lejegyezve. A fehér ruhások, akik jöttek a nagy nyomorúságból, az Isten nem feledkezett meg róluk, megengedte a szenvedést, az üldöztetést, ők is meghaltak, de nem vesztek el, hanem élnek, és ott vannak az Atya színe előtt. Ma este egy olyan emberről szeretnék beszélni, aki teológiát végzett. A kor legnagyobb teológusánál tanult, és a kor legnagyobb teológusa lett. Ez Pál apostol. És ő az Ószövetségből és a törvényből azt tanulta meg, hogy a Krisztus tanítványait üldözni kell. Őt ezzel bízta meg az egyház. Ő részt vett az Isten egyik gyermekének a megkövezésénél, István vértanúnál. Az ő lábaihoz rakták le a ruhát,
neki pedig a megbizató levél Annástól, Kajafástól a kezében volt, hogy összegyűjtse a keresztényeket és börtönbe zárja. Végignézte a megkövezést, és hallott egy tömör prédikációt. István elmondta az egyház történelmet, és amikor már záporoztak a kövek, akkor azt mondta, hogy látom a megnyílt eget, és az Isten fiát az Atya jobbja felől állani, és akkor elkezdett imádkozni, mint az ő megváltója. Hogy Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, hogy mit cseleksznek. És az utolsó mondat úgy hangzott el, hogy Atyám, vedd magadhoz az én lelkemet. És ezt Pál apostol végignézte. És ezután az van feljegyezve a Bibliában erről az emberről, hogy ő öldökléstől lihegve, felzaklatva, összezavarodva, kétségbeesve, mi az igazság és mi a valóság. Így halnak meg a keresztjének. Ez lesz a Krisztus követőknek a sorsa, az útja? Miért bántották Istvánt? Mert szerette az Urát. Mert hűségesen végezte a szolgálatát. Az Isten népét nem azért üldözik ezen a világon a keresztényeket, mert lopnak, vagy csalnak, vagy becsapják a másik embert. Nem. Ők az Istenre figyelve élnek, és úgy cseleksznek. Az Isten akarata előtt hajlanak meg. Egészen másképp, mint a világ. Egyik alkalomból Kárpátaljáról eljött egy fiatal ember a misszióba. Azt mondta, Sanyi bácsi, alkohol problémám van, nem akarok így élni tovább, segítséget kérni jöttem. Az Isten adott neki szabadulást. Visszament a misszió végén a brigádba a munkatársaihoz. A brigádba ő volt a küldönc. Reggel őt értesítették, hogy menni kell a kocsmába, egy zsák cementet betenni a talicskába, elvinni a kocsmárosnak és hozni a nedűt, meggyógyulni. És amikor Csongóról hazament, azt mondta, hogy tovább nem vállalja ezt a kisséget. Befejezte. Mit gondoltok, mit csináltak vele? Elküldték. Zavar. Nem bírjuk elviselni, hogy mi továbbra is lopunk, szétöntjük a pálinkát, és ő nem kér belőle, mert neki az ő ura ezt már nem engedi meg. Eddig megengedte. Elküldték a brigádból. Jött a vállalkozó, kérdezi, hogy XY hol van. Nem jött haza Csongóról, de hazajött. Már volt is munkában. És most hol van? Ott hol van? Elment és megkereste. Mi történt? Elküldtek. És elmondta a valóságot. Eddig nekik loptam, meg magamnak is loptam, a másik. Én találkoztam az Isten szeretetével, megszabadított engem attól az alkoholtól, amit én a más pénzéből vettem, és utána a saját pénzemet is elittam. Azt mondta a munkaadó, hogy szervezzen egy új brigádot, meg tudod tenni? Azt mondta, hogy meg. Na, amikor meg lesz a brigádod, akkor szólsz nekem. Elment a munkára, és azt mondta a régi brigádnak, hogy legyenek szívesek, holnap már ne jöjjenek munkába, mert ennek a fiatal embernek adtam át a munkát. Egy másik történet szintén építkezésen történt. Látszatra megtért emberek befejezték a munkát, maradt néhány zsák cement, néhány zsák mész, csemperagasztó visszavitték a boltba, elkérték az árát, és a úgynevezett megtért presbiter egyenlőképpen, becsületesen szétosztotta a pénzt. Csak volt még egy presbiter. Azt mondta, hogy ebből a pénzből nem kér. Hogy nem? Hát együtt dolgoztál velünk.
Azt mondja, dolgozni együtt dolgoztunk, csak nem együtt lopunk. És nem vette el a pénzt. Aztán voltak álmatlan éjszakák. Az osztó egy idő múlva ezt könnyek között mondta el, hogy ő akkor éjszaka nem aludt. Ő azt hitte, hogy megáll a szíve. Hát hogy van az? Neki nem jutott ez eszébe? Hát milyen megtért ember ő? Na, az Isten népét, amikor az igazságért, a tisztaságért gyűlölik, az az Isten képviseli ebben a világban. Mert az Isten szent és igaz. Aki tud az Isten neve mellett lopni, csalni, annak még nincs köze az Istenhez. Lehet, hogy beszél róla. Lehet, hogy énekel neki. Pál apostol elvégezte a teológiát, végignézte az István vértanú halálát, és felzaklatta a lélek, és öldökléstől, bosszúval tovább halad az úton, és megjelenik az a Jézus, aki felállt a mennybe és fogadta István vértanút. Látom a megnyílt eget és az Isten fiát az ő jobbja felől állani. És azt kérdezi Saul, ki vagy, Uram? Testvérek, ezt a kérdést fel kellene ma este mindenkinek tenni. Ki az Úr Jézus nekem? Jézus ezt kérdezte a tanítványoktól. Kinek mondanak engem? Ha ő valóban Uram, akkor én szolga kell, hogy legyek, nem? Nem én irányítom őt, ő irányít engem. És én bízok benne, hogy ő nem téved. Ő nem fog becsapni. Ő nem akar engem félrevezetni. Ő nem akarja, hogy én megalázva legyek, hanem vigyáz rám, vigyáz a tiszta életre, a szent dolgokra, és úgy fogok viszonyulni hozzá, ahogy ő kéri és kívánja. Saul feltette a kérdést, ki vagy, Uram? És Jézus válaszol, én vagyok Jézus, akit te kergetsz. Testvérek, lehet templomba járással Krisztus ellensége lenni. Amikor én nem törődök azzal, hogy ő mit akar. Mi az ő kérése? Kit érdekel? Ő legyen magának, én leszek magamnak. És lehetek keresztény üldöző. És kivehetem a becsületéből az Isten gyermekét. Ráköltök valami hazugságot. Pál apostol megáll, és van két szó, amikor megállította Jézus, leesett a földre, és az van feljegyezve a 6. versbe, remegve és ámulva mondta, Uram, mit akarsz, hogy cselekedjem? Pál remeg, mert Pál teológus. Pál apostol ismeri a törvényt, hogy aki az Istennel szembe megy, az a halál fia. Aki az Isten nevét káromolja, azt meg kell kövezni. Ez volt az Ószövetségben. És most köveztünk meg egy embert, aki beszélgetett az Úr Jézussal. Most mi lesz velem? Mert az ige lejegyzi, hogy Pál apostol, ő is megszavazta az ő halálát. Hogy Istvánnak meg kell halni. És miért remeg? Hogy elérkezett a halál pillanata. Most én a halál fia vagyok. Én találkoztam azzal az Istennel, akit nem ismertem. És az Isten törvénye szerint most be kell, hogy következzen a halál. Eltelik egy idő, és a következő szó úgy van leírva, hogy ámul. Min ámul? Hogy nem következett be a halál. Nem következett be a halál. És ezt úgy hívja a Biblia, a teológia, hogy az Isten irgalma. Hogy ami nekem jogosan járna, amire én rászolgáltam, nem adja meg az Isten. Miért nem? Mert jóvá tettem, dehogy. Bocsánatot kértem, nem is érkeztem. Akkor miért nem adja meg? Mert irgalmas az Isten. És ezután hangzik el a kérdés.
Uram, mit akarsz, hogy cselekedjem? Kinek szólítja Jézust? Uram! És ennek a Pál apostolnak az egész életét meghatározta ez az egy szó, hogy Uram. És a levelébe úgy mutatja be magát, hogy Krisztus szolgálja. Talán a Filippi levélben nem vagyok benne biztos, azt mondja, Krisztus rabszolgája. Milyen rabszolgája? Aki meg van vásárolva. És aki megvásárol egy rabszolgát, a rabszolga annak a tulajdona, aki kifizette a pénzt a piacon érte. Krisztus rabszolgája vagyok. És ettől kezdve lesz Krisztus követő. Ha valaki én utánam akar jönni, annak az a feltétele, hogy feltegyem a kérdést, hogy kicsoda Krisztus. És tegnap részletesen elmondtam, hogy Jézus bemutatkozik, hogy ő az, akit utánunk küldött az Atya, ő az, aki felment a keresztre, és a kérubok oldalra álltak, és kinyílt a menny, mert semmilyen emberi áldozatra nem repett ketté a kár. Csak a Krisztus halálakor. Akkor kicsoda ő? Életnek és halálnak az ura. És Pál ehhez ragaszkodott egész életén keresztül, hogy Jézus az ő munkaadó ura volt. 6-szor volt börtönben, hogy megfosszák ettől a kincstől. Lekötözték, megverték, megkorbácsolták. Börtönből ki, börtönbe be. És ez a történet, amit felolvastam most a 27. részből, az utolsó hajóút. Pál ezen a hajóúton utazik Rómába, ahol mártírhalált hal majd az ő uráért. Miért megy Rómába? Azért, mert arra hivatkozott a tárgyaláson, hogy ő a császárra appellál. Pált megutálta a zsidó nép. Pál ezzel a zsidó néppel együtt élt, együtt bűnözött, mert vakok voltak az igében. Nem ismerték fel a mesiás eljövetelét, pedig az Ószövetségben nagyon sok helyen ír a Biblia, hogy mi lesz a jele annak, hogy eljön a mesiás a világra. És átlépték, és nem akarták tudomásul venni. A zsidók ma is tiltják az Ézsaiás könyve 53. részének az olvasását és komolyan vételét, ahol a Krisztus halála le van írva. Pontról pontra. És ez pontról pontra teljesedett be. Nem szabad olvasni. Megmaradtak törvénytisztelőnek, és beletapossák a törvényt a sárba. A szájukkal hagyatkoznak a törvényre, a gyakorlatban pedig a törvény ellen cseleksznek. Pál öldökléstől lihegett a törvénnyel. Aztán a törvényadó ura, aki betöltötte Pál apostolét, meg érted a törvényt, megállította a damaszkuszi úton. Ez volt a Pál fordulás. És ettől kezdve Pál a Krisztust hirdeti, már kosáron bocsátják alá, és a zsidó nép a halálát kéri, és ő meg azt mondja, hogy hát, mivel római polgár vagyok, a császárra appellálok. Semmi bizonyíték nincs ellenem. És ezen a hajóúton megyem Pál Rómába. Mit olvastam az igében? Azt mondja az ige, hogy amikor beszálltak egy gabonaszállító hajóba, akkor Pál azt tanácsolja, hogy nem kellene útnak indulni, mert nem alkalmas az idő az utazásra. Na de hát ki hallgat meg egy rabot? Pál rab. 276 rab utazik a hajón. Van egy százados, egy Julius nevű százados, van egy hajótulajdonos, és van egy kapitány. Pál egy rabszolga a többik között. Senki nem fogad szót Pálnak. Útnak indulnak.
És mi következik az úton? Azt mondja a Biblia, mikor a szélvésztől hányattattak, és 14 napig nem látták az eget, a csillagokat, a napot, a holdat, hogy mikor van nappal, mikor van éjszaka, mikor van délután, mikor van reggel. Teljes káosz, sötétség. És egy ember nyugodt a hajón. Pál. Testvérek, a Krisztus követés ezzel is jár. Hogy amikor jajveszékelnek emberek, kétségbe esnek, és a halált keresik, és szeretnének megmenekülni a bűnnek a következményétől, amikor ordítanak a temetőbe, és ugranának befele a sírba, akkor aki Krisztus követő, annak megvan a békessége. Annak megvan a békessége. Ezért kell a Krisztus követésébe beállni. Azoknak, akik meg akarják látni az Isten dicsőségét. Arról nem elég beszélni, hanem beállni komolyan, mert az Isten őrzi Pált. Kidobálnak a hajóból, az értékek a tengerbe hullanak. Benyeli a tenger a rakományt. Könnyíteni kell a hajón. Ami érték volt, az belekerül a tengerbe. Hány ember jött el Csongorra, akik úgy indultak a házasságba, hogy az egyik szülő is adott egy kis hozományt, meg a másik is. Házat építettek, bebutrozták, aztán megjelent a pusztító alkohol, és benyelte a tenger a javakat. El kellett adni a butrot, el kellett adni a téli zsírozót, a tehenet, el kellett adni a házat. Valaki 2 házat gépezett el, bedobálta a ládába, és vándorprédikátor lett. Egyik albérletből a másikba. Az értékek, testvérek. Mi szeretnénk megőrizni az értékeinket, nem tudjuk. Nem tudjuk. Csak az Isten tudja a javainkat megőrizni. És a javainktól csak úgy tudunk megszabadulni könnyű szívvel, amikor elhisszük, hogy az Isten mást készített, jobbat készített. Valakinek tönkre kell menni ahhoz, hogy eljusson az Istenhez. Valakinek nincs telenné kell lenni ahhoz, hogy megszólítsa az Istent, és a kezébe tegye az életét. Én ilyen emberekkel dolgozok, akik lenullázták az életet, akiknél minden tönkrement. Kidobálják a hajó terhét, a rakományt. Gabonát el kellett volna vinni Rómába, és benyeli a tenger. És azt írja az ige, hogy a hajónak a felszerelését is kidobálják. Hát már nem érték, de van értékesebb. Micsoda? Az élet. És amikor benyel mindent a tenger, és ott van a kétségbeesés, ott van a pánik, se a kapitánynak nincsen biztató szava, se a római századosnak, aki egy tekintélyes ember, se a hajó tulajdonosnak. És azt mondja az ige, egyszer csak feláll Pál, és azt mondja, hogy az éjjel mellém állt az Istennek egy angyala, akié vagyok. Nekem van egy Istenem, akinek a tulajdona vagyok, meg vagyok vásárolva. És Isten az ő tulajdonáról nem feledkezik el. Azt mondja az Isten igéje az Ézsaiás könyvében, hogy markaimban metszettelek. A kezét meg minden nap használja az ember. Elfeledkezhet az anya a gyermekéről, az Isten soha. Kilátástalan a helyzet. Minden reményünk elveszett az életben maradásról. Lehet, hogy annak a 276 rabnak igen, a tulajdonosnak, a kapitánynak lehet, hogy igen, Pálnak nem.
Pálnak van szószólója, Pálnak van tulajdonosa. Testvérek, ebben az időszakban, ilyen körülmények között jó, ha van kit megszólítani. Pál nem szólított meg senkit, ő magába imádkozott. Őket leszavazták az induláskor. Egy rabnak nincs szava, tudomásul vette. Mit csinál az Isten? Tekintélyt parancsol Pálnak. Pál feláll, és van üzenete. És mindenki Pálra figyel. Egy rövid evangelizáció. Néhány mondatból áll az összes. És azt mondja, figyeljetek rám. Mellém állt az Isten angyala, aki én vagyok. És azt üzente, hogy közülünk senki nem vész el. Jó hír? Nagyon jó hír. De ezt a jó hírt nem a hajó tulajdonos mondja, mert neki nincs jó hír. Nem a kapitány mondja, mert ő a római birodalomnak a századosa, mert neki sincs mondani valója. Ki mondja? Egy rab. A Krisztus rabszolgája. A Krisztus rabszolgája. Testvérek, minket erre az életre hív az Isten. Hogy az Isten nélkül élő családod meghallja rajtad keresztül, hogy van remény. A halál után van tovább. A rákos betegségben csak a test fog eltemettetni. A lélek megtér az ő urához, Istenéhez. Van remény. És ezt a reményt csak azok tudják meghirdetni, akik rátették az életüket egy lapra. Az Isten az Úr. Ő az Úr. A római arénákban, amikor üldözték a keresztényeket, csak annyit kértek, hogy a császár is Úr, meg Jézus is az Úr. A keresztények azt mondták, Jézus az Úr. A császár nem Úr, nem. És begyúlt a mágia. Mit akartak elvenni? Az Istenbe vetett hitet és reménységet. És inkább jött a halál. És énekelve hazamentek. Énekelve hazamentek. Kínában keresztény üldöztetés van. Észak-Koreában kegyetlenség van. Gyötrik, akinél egy Bibliát találnak, halál. Testvérek, ezekkel lesz tele a menny. Ezekhez kellene csatlakozni. Ezeknek az Urához, Istenéhez kellene csatlakozni. Mi olyan jólétben élünk, olyan bőségben élünk, hogy nem foglalkozunk, hogy mi lesz az örökké valóságban. Úgy rendezkedünk be, mintha örökké élnénk. És az értékeket elnyeli a világ. Elnyeli a világ. És az Isten azért engedi meg, hogy nincs telenné váljon valaki, hogy a kincset, ami örökkévaló, nem veheti el senki, és neked adja. Azért enged meg nyomorúságokat. Testvérek, Pál ráállt az Isten szavára. Nem azt kérdezte, hogy mikor lesz vége a viharnak, Uram? Meddig tart a vihar? A vihar tovább tombolt. De Pál teszi a dolgát, mert 2 hét alatt nem kívánt senki se enni, se inni. Mindenki a halál kérdéssel foglalkozott. És ott, ahol a halál volt látszatra az Úr, ott megjelent az élet Ura, és meghirdette az amnesztiát. Jó hírt mondott mind a 276 rabnak, a hajó tulajdonosnak, a kapitánynak, meg a századosnak, meg a kormányosnak. Senki nem vész el, és ebben a senkiben mindenki beletartozott. Mindenki életben fog maradni. Egy ilyen helyzetben ez aranymondás, nem, testvérek? Mi talányokból élünk. Meg fog gyógyulni a beteg? Ki tudja? Milyen lesz az analíz?
áttétek lesznek a rákban, vagy nem, vagy sugározni, kemúzni fogják. Mi lesz? Azt mondja az Isten Pálnak, hirdesd meg az amnesztiát. Minden jel arra mutat, hogy el fogtok pusztulni. Én meg azt mondom, mert én a természet istene is vagyok. Az én tudtommal van a vihar. És most kell Pálra hallgatni, és most mindenki szót fogad Pálnak, mert az induláskor nem fogadtak szót. Az Isten meg elküldte a vihart, hogy tekintélyt parancsoljon ennek a rabszolgának, ennek a megbilincselt embernek, mert nála van az isteni üzenet. Ki gondolta volna? Hát ott tekintélyes emberek vannak. És Isten nem néz a százados rangjára, nem néz, hogy a nagy birodalomnak a szolgája. Isten nem szólítja meg a kapitányt, se a hajó tulajdonost. Az ő gyermekét szólítja meg. Ezért kellene jelenkezni, hogy Uram, én szeretnék egy ilyen ember lenni, akit te megszólíthatsz. Én szeretnék jó hírt továbbadni, akivel közlöd a jó hírt, és én leszek a te tolmácsod. Én hirdetem meg a családnak az amnesztiát, hogy nem kell elkárhozni a bűnbe, mert van rá bocsánat. Mert a kereszt azért áll, mert Isten amnesztiát hirdetett nagypénteken a világnak. Úgy szerette Isten a világot. De ezt valakinek el kell mondani. És valaki csak úgy tudja elmondani, ha maga is hisz benne. Pál szót fogadott az Istennek. És a vihar nem ült el, még a nap nem bújt elő, de meghirdette a szabadságot. A hajó összetört, testvérek, azt írja a történelem tovább. Összetört a hajó. Pál mielőtt zátonyra futott volna a hajó, felállt, élelmet vett maga, imádkozott és elkezdett tenni. Emberek, 2 hete nem eszünk, nem iszunk. Nekünk mindjárt úszni kell. Ki kell úszni a partra. Ahhoz meg erő kell. Pál átveszi a parancsnokságot, és mindenki szót fogad. Nem intette le a római kapitány? Nem. Azt mondja, ezzel az ember tud valamit, amit mi nem tudunk. Na, itt kellene nekünk nagynak lenni, mert mi szeretnénk nagy lenni. Szeretnénk kitűnni, sminkeljük is magunkat. Felül akarjuk haladni a másikat. Itt kellene nagynak lenni, amikor én az Isten kijelentett szavával kitűnök, hogy nekem igazam lesz, mert az az Isten, aki adott nekem kijelentést, ő nem hazudik. Tegnap erről is szó volt, hogy lehetetlen dolog, hogy az Isten hazudjon. Összetörik a hajó, zátonyra futnak. Hát miért nem védte meg az Isten a hajót, testvérek? Gondolom én, mert ha épp lett volna a hajó és partot érnek, kit dicsőítettek volna? A hajó tulajdonost. Jó vásárolt apa. Kibírta a vihart a hajó. És az Isten azt mondja, dicsőségemet másnak nem adom. Az emberi mű, az emberi alkotás, az emberi építkezés romokba fog dőlni egy napon. Minden csoda, ami a világon emberi mű, az a halál martaléka lesz. Megmarad az Isten, megmarad az Isten szava, és megmaradnak azok, akik hittek az Istennek. Ezt a horoszkópból nem lehet kiolvasni, hogy vajon köztük leszek-e az Isten hívő embereknek. Ezt a Biblia mondja meg neked. Aki én utánam akar jönni, tagadja meg magát, vegye fel az ő keresztjét minden nap, és úgy kövessen téged. Ez a garancia rá. Semmi más. Mondhatod, már 20-szor átolvastam a Bibliát. Nem garancia rá. Tegnap felolvastam a szeretet himnuszát, angyaloknak vagy embereknek nyelvén szólok, és Krisztus nincs bennem, semmi vagyok. Eladom a házamat, felétetem, semmi vagyok.
Krisztus nélkül. Krisztussal együtt marad meg a megváltott nép. Az emberi mű mind rom lesz. Ez a teremtett világ el fog pusztulni. És azt mondja a Biblia, hogy új eget és új földet várunk az ő ígérete szerint. Ha Pál apostolnak tett ígéret beteljesedett, és kikötöttek Málta szigetén, ezt azért tette az Isten, hogy az a 270 rab, amikor kiúszik a partra, mert azt tanácsolták, hogy vágják le a rabokat, azt mondta a kapitány, hogy nem. Pálért nem. Ha Pál nincs a hajón, levágják a rabokat. Pálért menekültek meg a rabok. Mert Pál meg az Isten gyermeke volt. És ott a Málta szigetén meg evangélizálás lesz egy fél évig, mert ott fognak kitelelni. Mikor megérkeznek Málta szigetére, kiúsznak a partra, akkor azt mondja az ige, hogy a barbárok emberségesen fogadtak bennünket. Ki készítette ezt elő, testvérek? Az Isten. Venyigét gyűjtenek, tüzet raknak, hogy szárazkodjanak. Pálra rátekeredik a vipera, belerázza a tűzbe, és elkezdődik a misszió. Hallani kell az Isten igéjét, az Istenről szóló bizonyságot, a kapitánynak, a 276 rabnak, a hajótulajdonosnak, és mindenkinek, aki a hajón volt, akárva, akaratlanul, és ezt a közel 300 embert egész fél éven keresztül a barbárok etették, szállást kaptak Pálért. Ha az Isten szolgáért ilyen nagy dolgot cselekszik az Isten, akkor az Isten fiáért, aki kínálja magát nekünk, neked, nekem, nem cselekszik meg mindent. Nem az a baj, testvérek, hogy mi lebecsüljük az Istent, hogy meg tudja tenni az Isten. Fiatalok, meg tudja tenni az Isten, hogy olyan társat kapjatok, akivel együtt akarjátok szolgálni az Urat. Meg. Ki is választotta. Csak ezt el kell kérni. El kell kérni. Mert az Isten rendjébe ez beleillik. Ő találta ki, hogy hívő embernek hívőtársa legyen. Hogy hívő embernek szolgálati lehetősége legyen. Pál azt mondja, milyen jó lenne, ha lenne itt egy zsinagóga, prédikálnék. Málta szigetén prédikált, barbárok között. A helytartónak beteg volt az apja, meggyógyította. És olyan piros pontokat szerzett Pál, hogy ellátták élelemmel, szállással. Elfeledkezett az Isten rólunk, testvérek. Akik itt ültök ma este, amikor először voltam itt, elkezdődött a háború. Most 4. alkalommal vagyok itt. 3 éve tart a háború. Észrevettük, hogy mi meg itt ülünk a templomban. Foglalkoztat egyáltalán bennünket egész nap? Hogy ide minek nem repülnek rakéták, meg bombák? Minek áll ez a templom? Miért őrzi Isten, hogy meghald az igét? Ne várd meg a vihart. Ne várd meg a vihart. Lesz vihar. Ez az ég és a föld el fog múlni. Recsegve, ropogva. És elvesznek mindazok, akik az Isten nélkül eltöltötték ezt a 70-80 esztendőt. Megmaradnak azok, akiket a bárány vére megvásárolt az örök haláltól és a kárhozattól. Akik az Úrban hunytak el, azok feltámadnak és az Úrral lesznek, akik már előre mentek. Téged pedig abban a kegyelemben részeltet az Isten, hogy jó lenne a sok-sok gondolkodás után meghozni a döntést. Akarok-e az Istennel együtt járni, hogy bevezessen engem majd a királyi menyegzőbe.
a bárány Jézusnak a vacsorájára. Amen. Imádkozzunk. Köszönjük, Atyánk, a viharokat, és kiváltképpen azokat a viharokat, amelyben felismertük a Te jelenlétedet. Amikor úgy tudtuk elkönyvelni a vihar elmúltával, hogy nagy dolgot cselekedtél. Minden okunk meg lett volna, hogy elpusztuljunk, és mégis itt ülhetünk ma este a Te színed előtt, és szeretnénk megköszönni irgalmadat és kegyelmedet. Noha a viharban mi is remegtünk, mint Pál, mikor találkozott veled, és szeretnénk ámulni is, Uram, hogy a jogos ítéletet még mindig nem adtad meg, mert kegyelmet kínálsz nekünk. Adj meg üresedett kezeket. Kiáltunk hitért. Uram, adj hitet elhinni, hogy Te ezt nagyon komolyan mondod és ígéred, ezt nekem nagyon komolyan magamhoz kellene szorítani, és felajánlani ezt a rongyos életünket a Te szolgálatodra, hogy rajtunk keresztül, ahogy Pál apostolon keresztül megmenekültek a hajósok és a rabok, rajtunk keresztül megmeneküljön a háznép. Hadd tudjuk hazavinni a jó hírt, hogy Istennek van jó híre számunkra, van üzenete, nem kell elkárhozni, nem kell az örökkévalóságban gyötrődni örökön örökké, mert valaki eljött, valaki keresztre ment, valaki a halálba ment, a pokolra alászállt, és valaki feltámadt a halálból, és elment, hogy helyet készítsen, és eljön újra, hogy magához vegyen bennünket. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. A lélek és a mennyasszony ezt mondják, jövel, és aki hallja, mondja, jövel, és aki szomjúhozik, jöjjön el, és aki akarja, vegye az életvizét ingyen. Amen. Köszönjük szépen a igehirdető szolgálatát. Holnap este is várjuk szeretettel a testvéreket 5 órára gyermekmegőrzésre, és látjuk azt, hogy mindig van hely a templomban, úgyhogy szóljanak, hozzanak magukkal a szomszédokat, ismerősöket, barátokat. Hadd ismerje meg mindenki a kegyelmet is, és ne vesszen el senki azok közül, akiket ismerünk. Ne vesszen el senki. Legyünk egyszer ott, együtt majd a mennyben. Egy olyan éneket fogunk énekelni, amelyet egy hívő lelkipásztor írt. Ez a hívő lelkipásztor Németországban élt, 39 évesen kivégezték. 39 évesen kivégezték azért, mert ő felemelte szavát a német náci birodalom kegyetlenségei ellen. És mielőtt kivégezték volna, ő tudta, hogy ki fogják végezni. Tudta. De előtte egy olyan éneket írt meg, amelyikben benne van az ő hite, az ő reménysége és az ő bizodalma. Tudta, hogy meg fog halni, de azt is tudta, hogy halála után kivel fog találkozni. És ezt az éneket nagyon szeretjük énekelni, most úgy énekeljük, hogy magunkra gondoljunk. Hogy Isten bennünket is kiválasztott, és bennünket is akar oda vinni, ahova az ő gyermekei, ami szeretteink előre mennek, hogy velük majd találkozzunk. A 300, illetve a 459. dicséretet énekeljük, 459. dicséretet áldott hatalma oltalmába helyezve.